Sziasztok, köszöntelek benneteket! Versenyek alkalmával rengetegen megkerestek minket, és érdeklődve nézitek, hogy miképp sikerül nekünk ilyen távolságokat meghorgászni. Ez nem egy nagy misztikum, most próbálok néhány jó tanácssal segíteni nektek abban, hogy hogyan állítsátok össze szerelékeiteket, hogyan használjátok a felszereléseket, botot, orsót, milyen olmot tegyetek fel, és milyen technikával végezzétek el ezeket a dobásokat, hogy kihozzátok a lehető legnagyobb távolságot abból a szerelésből, amitek van. Gyertek, nézzétek velem! Nézzük akkor a felszerelést. Egy 3,25 libra dobósúlyú, 3,90 m hosszúságú bottal dobunk, egy 8000-es lassú dobemelésű távdobó orsóval, amelyre 24-es főzsinort csévéltünk, de ha extrém nagy távolságokat szeretnétek elérni, akár 22-es főzsinort is felcsévélhettek. Mindenképpen kell egy dobó előtétet használjunk, mi ezt a monofil, kónuszos, tehát 0,26-ról 0,57 mm-re felvastagodó 15 méteres hosszban létező előtétzsinort használjuk. Ennek az a jelentősége, hogy amikor dobunk, akkor ugye a spicnél az ászló olyan 1,5 méternyi, és ott 52-54 század milliméter vastagságú ez a zsinór, és ki fogja bírni azt az erőhatást, ami a dobás elvégzéséhez szükséges. Ezt összekötjük a főzsinorunkkal, a szerelékünk végére mi általában ezt az ólommentes lídet használjuk egy helicsod végszerelékkel. Mindenkinek a saját botjához ki kell próbálja, mi az az ideális dobósúly. Nekünk ehhez a bothoz ez a 125 g környékű súly az ideális. Ezt én amondó vagyok, mindenki kezdje el egy 70-80 grammal, és utána folyamatosan 10 grammonként növelje, és megérzi az, mikor a legideálisabb a dobáshoz a távolság, a súly. Akkor nézzük, hogy hogyan használjuk az orsónkat. A leghosszabb dobás kivitelezéséhez az az ideális, hogyha a dob elől van, és hogy minél könnyebben le tudjon szaladni róla a zsinór, itt a felkapókar és annak a váza ne akadályozza a zsinór szabad lefutását. A főzsinórról lévő csomót lehetőség szerint tegyük a dob tetejére, hogy a lefutó zsinór még véletlenül se tudjon beleakadni. Az ászlót úgy állítsuk be, körülbelül bot oldásáig érjen. Ez egy ideális hossz, hogy természetesen, hogyha ezt a helyi körülmények engedik. Ahol domboldalból kell dobni, ugye ott sajnos rövidebb zászlóval tudjuk ezt megoldani. Látjátok, tehát így most ideálisan áll a dob, a felkapókar, dobókesztyűt minden esetben használjunk, egy megcsúszó fék nagyon hosszú gyógyulást idéz elő az ujjunkon, nagyon kellemetlen tud lenni. A féket mindig ellenőrizzük, hogy be van-e húzva. A felkapókart hajtsuk fel. Vannak olyan orsók, amelyiken van ilyen visszacsapódásgátló. Állítsuk be úgy, ahogy most látjátok. Innét következik a dobás. Hogyan dobjunk helyesen? Látom, hogy a parton sokan inkább súlyt löknek, mint hogy szereléket hajítanának be a vízbe. Úgy képzeljétek el ezt a botot, mint egy erőkart. A forgáspontja az orsónál a kezetekben van. A nyíltag vége az a pont, amit erőteljesen magatok felé kell húzni, és ezáltal a legnagyobb gyorsulást a spicnél éri el a bot, és úgy tudja kihajítani a súlyt. Ezt most megmutatom nektek. No, itt sikerült eldobnunk most egy olyan 115-120 méterre. Ez nem volt egy nagyon távoli dobás, ebbe épp hogy csak beleálltunk, rögtön kitekerem a szereléket, és akkor részleteibe elmondjuk, hogy mit hogyan hajtsatok végre. Mielőtt bedobnátok a szereléketeket, néhány fontos dolog van, amit végre kell, hogy hajtsatok. Nézzétek meg, hogy a két tag össze van rendesen tolva, nehogy bottörés legyen a vége.
A féket még egyszer ellenőrizzétek. Ha beállítottátok a dob helyzetét, illetve a felkapókart, a zsinort megfogjátok, felhajtjátok, fejetek fölé emelitek a botot. A tartókezeteket kitámasztjátok, és avval csak kísérni fogjátok a botot, míg a nyélen lévő kezeteket, ezt fogjátok hirtelen magatok felé, a hasatok felé húzni. Én pontosan a fejem közepén szoktam tartani a botot, így tudok célozni. Figyelem azt, hogy a nyíltag hova mutat. Azért szoktam így behintáztatni, mert amikor leengedem, hirtelen tudom meghúzni, ezzel jobban fel tudom húzni a botban lévő rugót, és ezáltal jobban kiröki a súlyt. Amikor eldobtam, közel ilyen 45 fokos szögben tartom a botot, mellkasomhoz szorítva. Felkapókat visszacsapom, és hogyha fúj a szél, mint most is, kicsit segítek így a zsinór felszedésében, nehogy véletlenül alátekerje a dobnak. Megfeszítem a zsinort, és bele tudom tenni már az állványba. Féket kilazítom, várhatjuk a kapást. Még néhány trükk ahhoz, hogy pár méterrel meg tudjátok nyújtani a dobásaitokat. Nyáron, amikor süt a nap, nagyon hamar kiszáradnak a zsinórok, a botspicc, és ezáltal nem csak, hogy a zsinór szálkázódik, hanem nehezebben is fut ki a gyűrűk köz. Én azt szoktam ilyenkor tenni, hogy a botspiccét, így megfogom a zsinórt, botspiccét belemártom a vízbe, illetve az orsót, a dobot vízzel meglocsolom. Ezáltal könnyebben le tud futni a zsinór. Próbáljátok ki így, biztos, hogy néhány méterrel meg fog növekedni a dobásotok, illetve gyakoroljatok sokat, ezáltal a szerelésetekből ki tudjátok hozni a lehető legtöbbet. Sok sikert! Sziasztok!